Tigriseink Olaszországból érkeztek, egy hímünk van, ő fekszik itt a legszélén, 4 hölgy társaságával él együtt napi szinten. Ők Olaszországban cirkuszban dolgoztak, és ugye olasz nekik az anyanyelvük, ők csak olaszul értenek. Brava Miki, brava, good girl, brava. Brava Miki. Főétkezések, kb. 15 kg húst esznek meg fejenként naponta. Aki tudja, és akinek van otthon macskája, az tudja, hogy a macska makacs, öntörvényű, akaratos. Ez ugye teljes mértékig igaz rájuk is, csak egy kicsit nagyobb kivitelben, veszélyesebb formával összekötve. Napi 18-20 órát képesek egy huzamba végig aludni, ugye anélkül, hogy a fülebotját is mozdítaná. Nagyon szeretnek fürdeni, még késő ősszel is el szoktak menni egyet pancsolni. Nagyon jó természettel rendelkeznek. Ha ugye megnézzük itt most a lányoknak az arcát, mindegyik más-más jellegzetességet mutat, mindegyik egy külön egyéniség, egy karakter. Nem férsz fel, Miki. Nyolc évesek, fogságban 25-30 évig is élhetnek, mivel itt minden feltétel biztosított nekik ahhoz, hogy minél tovább egészségesen tudják élni nyugalmas kis életüket. Ugye itt a placon ők döntik el szó szerint, hogy mit szeretnének, egyek, igyak, aludjak, fürödjek, hogy tulajdonképpen mivel töltsék a napot. Ugye megmutatta a fogsorát is. Igen, mivel rendelkezik tulajdonképpen. Loki, gyere! Gyere kislány, gyere! Gyere kislány! Ügyes, jó kislány, ügyes vagy. Azért ő majd kicsit félre. Abszolút nem bán. Amíg nem dugod oda a kezed, addig nem tud hozzá. Ügyes voltál, Roki, jó kislány, ügyes, nagyon ügyes. Egyébként napi rutinnal rendelkeznek. Reggel ugyanabban az időpontban jönnek ki, este ugyanabban az időpontban mennek be a tigrisekre, de egyébként a park összes állatára ugyanez vonatkozik a napi rutin. Roki! Roki! Ezek nem ennének meg senkit, figyelj, tudod, milyen ez a lusták, fekszenek, nem isznak. Hát a tigris
tigris, nézd, aha, ugrott.